A múzeumok éjszakája a legnagyobb kulturális rendezvény az országban. Minden évben ilyenkor van a legtöbb helyszínen a legnagyobb számú rendezvény, és a legtöbb közönséget, a legtöbb látogatót invitálja. Mi lenne egy szertartásnak megfelelő helyszín, az egyik legizgalmasabb helyszín, mint egy temető, ráadásul nem is akármilyen temető, hanem ahol a Magyarország nagyjainak, főleg 19.-20. századi nagyjainak a lelke nyugszik, vagy a teste nyugszik és a lelke kering. Mind a színháznak és mind a zenének nagyon szoros és közös gyökere van, sok évtizedre visszamenve. Ezek ilyen szertartásos és magunk legmélyebb állarcát hordó rétegekkel kötődnek össze. Ezek a szertartásos rétegek meg alapvetően mindig próbáltak megidézni valami olyan világot, amit nem látunk, vagy nem ismerünk a szavak vagy az érzékszervek szintjén. Ezért nagyon fontos, hogy ezek a úgymond szertartások, ezek hol tartódnak meg. Lassan kezdik megszokni, hogy ez több, mint egy temető. Nem csak egy csodálatos park, hanem egy kulturális tér, és ennek a kulturális térnek minden gazdagságát megpróbáljuk kihasználni. És látszik, hogyha egy irodalmi estet tartunk, vagy ha egy ide kapcsolódó személyiség sírja közelében egy táncprodukciót szervezünk színpadra, az ugyanúgy eléri a közönség szívét és lelkét, mint mondjuk egy ilyen előadás, ahol egy koncertet hallgatunk meg, ahol szintén az irodalom borzasztó fontos szerepet játszik. Én képtelen vagyok elgondolni olyan állapotot, akár a halál utánit is, hogy ne rendelkezzen valamiféle én tudattal. Ez mindenképpen egy fantasztikus dolog, hogy a Fiumei úti sírkertnek a vezetősége teret ad ilyen produkciókra, és nem is akármilyen minőségben, mert az is fontos, hogy hogyan zajlódnak le, és hogyha megadnak hozzá minden lehetőséget, az nagyon nagy hála az alkotók részéről. Vízből van a túlsó part, vízből van a túlsó part, vízből van a túlsó part, vízből van a túlsó part. Platon Karatejev csapatával most már egy jó pár éve dolgozunk együtt. Viszonylag kevés olyan színházi vagy zenei alkotó van a mi generációnkban, aki ilyen szakrális vagy misztikus hagyományokhoz vagy irodalomhoz próbál viszonyulni, és onnan keresni valami hiánypótlást, mind a szakmai, mind a magánéletünkben. Tehát minden, ami velük közös, az szívügy és fontos. És szerintem azok a témák, amiket mi együtt feszegetünk, azoknak ez egy nagyon szép kísérlet, hogy a Fiumei úti temetőben legyen az életre hívása, vagy lélekre hívása. Azt érzem, hogy eléggé sok párhuzam van a zenekar és a helyszín között. Innen a sírkerttől kaptuk a megkeresést, hogy örülnének, hogyha jönnénk ide, és szerintem nem véletlen, hogy ránk gondoltak, mert a szövegek tematikájában és narratívájában is többször megjelenik a létezés, nem létezés témája, és szerintem emiatt nem is változtattunk semmit igazából a dallistán és az előadásmódon, mert azt éreztük, hogy önazonos számunkra is, az, hogy itt ebbe a helyszínbe, ebbe a térbe behozzuk a dalokat, illetve a temetőnek a méltósága sem sérül azzal, hogy itt mi ma fellépünk és koncertezni fogunk. Az éjszaka talán a temetőben egy kicsit furcsának tűnhet, de akik itt vannak és ezt látják, azok azzal is tökéletesen tisztában vannak, illetve jönnek, hogy ez az éjszaka itt a temetőben ez nem egy félelmetesen misztikus, hanem egy csodálatosan misztikus jelenség. Valójában ez nem is egy igazi hagyományos temető, hanem egy szabadtéri múzeum, és ez a szabadtéri múzeum sok mindent tesz lehetővé. Mindennek a vége az kell, hogy legyen, hogy ezt a fajta gyönyörű és gazdag kulturális örökséget el tudjuk juttatni az ide látogatók szívéig és lelkéig.